Hallod, írt a csávó, és nem vették észre. Jó, vedd fel, adod, Mózi, lépjél ki onnan és engedd be oda a buksit. Látod? Tudod őt spektátolni? Jó. Double knife. Hol van? Most megy Jaj, fel a helikopterhez. ez velünk Nem, van. már itt van a tartályoknál. Kareszt. Várj, én vagyok a Vipesz, pont jó, akkor ide fog jönni gondolom a közel. De Geci, Itt nem van lehet fel a látni az betongecinél. ember? Nem látjátok! Beku... Nem látjátok! Megpróbálom Nem lelőni. látjátok, Geci! Menjetek az utamból, most lövöldözni fogok, mint egy bolond. Basz meg kibaszott. Merre van? Hol van? Nincs Geci. itt! Nincs itt! Hol Valaki van? látjátok. lövöldözik Nem, a errefele. tetőről lövöldöznek minket, semmi para. Ott van előttetek, hát ne szopass már, Geci! Komolyan, mi hallod, ez? nem látjátok. Ugye felveszed. Hol van? Most csak spektátorba leszek én is. Az igen, saját csapattársa. Dani majdnem lekésett. Tényleg? Aha. Azt a kurva, ez valami nagyon szar hacker. Mindjárt nézem. Nagyház mögött van, itt kempel a lyuknál. Vigyázz! De Várjál, legyen! oda akarok menni, ott orra Itt van a elé. nagyház mögött. Merre? Fenn van a nagyházba. Megy a hangár felé, oda baszott egy gránát. Geci, nem lehet látni az embert, és Nem lelő. lehet látni. Bazd meg, ilyen nincs. Ez hol van most? A nagyház előtt. Nem látom, bazd meg, kit lőjek le? Nincs itt senki! De Nincs lelőttem itt senki! Nincs itt senki! Mondd, most lőtt le! Merre Megy a van? hangár felé. Kit Hangár lőjek le, mellett ha van. nem látom? Megyek! Adod, ide bejelölöm favorite-be és ezt követem. Merre van? A hangár mellett most Azt ezt történt valaki meg. lelőtte, de hol? Láttam, hogy eldobta a gránát, Várjál, nem láttam ember. Valahogy azt kéne bebizonyítani, hogy egyáltalán, hogy én nem látom. Hát ugye nem látjuk senki, te azt Buki utána látod, lelőtt. bazd meg, de a videón nem látszik, hogy én nem látom. Megint. Hát akarsz hozzánk jönni? Ja, gyere ide, mert ha jön felém, akkor Kiállok, látni fogjuk, kiszállok, hogy Ez gyere. a meta Honnan lő rendszer, meg? gyerek, ez meg tudja ölni. Kiszálltam. Jó. Buksi, gyere ide. Merre van Mózes? Passzom Most kibaszott, mindjárt mondom. Ez... Jó. Nem, majd én megyek, mondom, hogy van. Nézlek titeket most akkor. Kíváncsi, hogy tényleg igaz-e, amit mondol. A szememnek. Mindjárt mondom. valaki A bánt engem. Helikopternél van. Bazd meg, és ezt valaki nézze már, engem basztat, nézlek hallod? téged. Folyamat késelget, bazd meg. Itt Hallod? van fenn a helikopternél. De hol? Jó, Nézd, erre Attila. lőttél, Ati, vigyázz! Nézd az Azaz, Attilát. lelőtték. Belget. Mi van a kezébe a köcsögnek? De nem érted A- Buksi, hogy kéne. Féregjük. Most megy be a felmegy a helikopterhez. Most ért fel. De nincs is ott senki, bazd meg. Nincs itt senki, bazd meg a helikopter. Most ért fel, itt van a tartályoknál. Nézem az ellenfél az mi csapatunkon és nem látok senki. Valaki megölte. Most meg Kereszte elsvédedett voltál. a képernyő. Ó, yeah. Pedig csak Ugye mappában érted? lőttem. Tehát nem páncsátok, mert én vagyok. Bazd van meg, a- Buksi Lesz volt, spannolok kéne. inkább és megkeresem, bazd meg. mi a neve? Hallod, mi a neve? Diktál, Döleg. Nem mindig kapcsolja be. Kikapcsolta, igen. Na mi a neve? Buksi, diktálja. Kis X, vagy milyen X? Jó, most jöttem meg. Kicsi X? Igen. Húszosok a VIP-et, ne öljétek. Jó. Jaj, bocsánat. Ő az Én milyen? vagyok a VIP.
kettő. Igen. Igen. Azon szép volt. Nagy Buks, X. nehogy lelőj, nehogy lelőj. Ne. Igen. Nem baj. Halljátok a vippet, ne öljétek! És... Igen. Igen. De várj, az egész? Oké. És az egész? Kivéve az X-öket. Na végre már nem én leszek a vipp. Garex. Jó, látom. Hallod, nulla Én vagyok egész. Buksi. Halljátok, nulla Buksi. egész és a KD. Itt hátul vannak ketten. Tuti valamit használ, geci. Kösz. Nem baj, nem baj. Itt van a nagyház előtt, vigyázzatok. A kedvenc fegyvere a Kratz PDV nincsen egy darab kibaszott pro key-ese, 19 storm kill-e van. Azt 500 órát És játszott. amikor elkezd laggolni így a játék, hogy majdnem látol semmit, nem most írdatlanul elkezdett laggolni. Romos mellett. Azaz. Hallott, Most nekem az előbb besötétült a kép, az kibaszott a szerver. Most kapcsolta vissza a gyerek. Most Hallod, lesz hogy vonulok, kapcsolgassa. esküszöm, megbaszom. Hallod? Negatív a KD, ennek a nyomorék meg. Nincs. Lelőttem, megvan. De hol volt? Láttad? A szemeddel láttad? Én láttam. Akkor kikapcsolta a szarját. De én vele egy csapatban vagyok. De hallod, én vele egy csapatban vagyok. Hallod? Most azt írja ki, hogy online van, de nincsen benn matchben. Ez nagyon legit ez az ember, geci. Ismerősnek bejelöltem. Ez nem bug, ez szerintem tudja, hogy hacker. Meg Én is azt hittem, gyerekek, látok senkit. Hallom előtt. Azon már lagolja a szervert, bazd meg. Várjál, bejöttem, hogy Contract Force in... Hogy van az? Úgy elagolok. Invisible? Hát én is. Kapó, úgy hívják. Itt van lent a izénél. Most megy lefele itt a kék konténernél. Konténerben van. Kiugrott, megy a hangárba. Nem, hangár Mindjárt oldalánál. lelövöm. Lelőttem. Úgyis mindjárt kivág a szerver. Érted, és egy ideig így laggol, utána visszaáll. Ugye? Azért mert gondolom akkor laggol, mikor benyomja. Igen. Halljátok? Kilépett. Ben van. Nem van, de akkor hogy nem látom? Köszi! Hát ez az, hogy maga se látja. Nem. Van ilyen, halljátok, van ilyen, hogy láthatatlansági hack. Igen? Van ilyen, igen. Most nézem. Nagyon jó. Ingyenes? Kurva jó, bazd meg. Persze. Ingyenes! Érted? Itt megy a YouTube videóban a csáv az emberek előtt, azt Nem is van lesz még. készül. És ingyenes? Tudjátok hol lát? A levegőben látok egy fogy. A levegőbe áll fent, de felettünk van. Igen. Itt akkorákat laggol, de... Ati, ezt tudod mi? Kaja, ott Várjál, lebegett a... várjatok már, Á, Itt tudod lebeg milyen? az őt felett, az De őtől várjatok már. lejjebb, itt a elszett. Várjatok! Ilyen a képet, Mit csinálja? mintha bevettem volna egy drogot. Úgy elkezd laggolni, bazd meg, ja. De nem az, komolyan? hanem Még Lebeg. mindig ott van, még mindig ott van. hol? Itt az elszettnél a magosba. Magosba? Igen. Lő engem valahonnan, de honnan? Tényleg ott Most egy mondom, izé... hogy veled szembe Itt fölkapja. vergődik az ember, bazd meg. Nem, erre, úgy. Most Már eltűnt. lelőtték. Hallod, van egy ilyen ingyenes hack. Aimbot, no reload, speed sheet, invisible cheat. Töltsd már le nekem! Adj meg a Ez linkjét! ingyenes hack, bazd meg, vágod? Add már meg a linkjét, Ilyen, hogy Lici! invisible vagy. Hogy nem Add meg a... látsz. Add meg a linkjét! Ott van. Add Igen? meg a Ha van ilyen, linkjét! ez ingyenes ez a hack. Add meg a linkjét!